volna szárnyam. Elröpülnék egy kis kies vidék felé, s ott pihennék, hol madárhang éred, s a víg csermelé. Míg a hétnek gyönge karja édes lámra költene, s az álmok szép halából szebb vajúra intene. Ott a belki alkonyatban csak mi ketten kedvesen, tudva senki el nem árul, s nem lappam irényesen. Angyalokban hűl szerelmünk, szent malasztok érzelünk, s hosszú verseny áldozatban bájkejjét ürítenünk. Lepje bár fagy a vidéke, nem sóhajtom a tavaszt, egy varázslat, bár havasztunk, visszahímzi nékem azt. A derült ég tiszta képe, hiszem két szemében él, s nyájas arcán, ant olvadozva liliommal rózsakér. Zsengeszt állít a pagonynak, látom karcsú termetén, s virágok illatáját vészívom leheletén. Könnye harmad, mely vidítva titkos szívon hívadoz, lelke napfény, s tőle minden élet kéve lopadoz. Ott vidám kedv, s szerencse tűn fel minden könyvével, ott az élet ifja napul, szép álomként robban el. Édes emlék, drága képek, bájítok, ha átfutam, mi örömmel elrepülni. Merre, azt csak én. Lakja az ágba, kedvesemnek, szomba nem lő felelet, tán szabadba csalta őtet a virágos kikelet. Szép pihenni, álmodozni a liget hűs árnyain, arra szállok, ott lepem meg titkos angyalgásaim. S ím zöldjévül a pokornak, reszkető tűz ég belém, ő az, láng szeméből, hű szerelme int felén, kérobogva szállok arra, ah, de játszi fénye múl, amid ön a napsugára kék hegek közé vonul. Ének ébred, bús panasszal, oly szeli, oly szelleti, ő az, engem hívnak bárhatalmú zengzeti, szívdobogva szállok arra, ah, de léptem zajlatán, némul a dal, és felettem, elvetül a csalogán. Félig rejtve, illat ajkal, rám mosolyg egy gyönge kép, ő az, nyájas arca, mint pirul, mi égi szép, őtölelni szállok arra, ah, de vérzik hőkezem, rózsa volt, s képzetimnek csak tüskét érezem. Inkertesem édes, két hegyen túl a nap remegő sugára leszel, és tiszta gyepágyon lehet pihenésre, hogy biztosan int a belki homály. Hogy gyenge fuvalmat hiányva susognak, s hő pálya körül fülemére zeng, és illatözönben zöld koszorúkkal a boldog aránkor képe beleng. Ott messze irintő vizsga szemektől, a földi szokásnak rampvéke szakad, csak a szerelemnek égi hatalma vesz kényeket, és új kénybe ragad. S mint parti virággal még oda és benne feldagadó habba vegyül, úgy kéne ezt értünk egybe ömölve, míg a gyönyörűség mélyi vedül. S mint a hidegi szoromjai által, aholnak ezüst virága ragyog, a teljesülés boldog álma felettük, még bájos alakban lengeni fog. Jel kedvesen édes, a tavasz illan, s a fülemire nyelj az lengzetem úr, majd éjjére helpén a komorőznak a csermelye fal, a rózsa lehúl. Míg bátor erőben kétkedik a lét, s a liget árnyas rejteket ad. Most éljük az életet, herbad is az bár, a múltnak azért emléke marad. Nézd a magas égnek csillagirását, mely érzeni és szeretni tanít. Ó, hadd szemeidben visszaragyogni, itt lelkem epedbe, égvegyelni.
szép járta. Az estve leszállt, s egyedül játszik epeket és örömtel. Nincs szert vonod, mint egy komor sivatakhoz lúgva szakad el a szirti patak. S a fülemüle szennyezeti bája helyett búsan fogok a vakod odafele. Borzadva keres melléket hal, s csörtetve a bokot hűrébe szalad. Még csendül az óra, s a föld forrad fél. Megnyilag a sírok az élet alé. Gyerlányka, lakomba vezetlek én, nem messze a fején itt a sík közepén. Hadd zúgni az északi durva szem. Jámon fiú, nem vagyok én. Bunképe a felgeteg, a sivatag, könnyű sűrű árja a szépi patak. Hadd folyni, zokogni, a szívem eláll, szebb fényre kell a komor éjjel. Nem messze a völgyi sötét temető, ott hangadoz a derékű szerető. S bár szép szem ez által erőbe nem ég, él bámító, és szívem érzete még. Hadd zúgni, üvöltni a durva szeret, elhallgat a hív kora sírja fele. Szép járka, nem hallod a ház csikorog? A vízdörgles, a szikla utána marog, felkárog a varjú, rökös denevér, a léghideg szellentén, ez vagyok én. Ilyen zöjjelent a lapomba velem, át kell lemeinek a késedelem, még hókeveledre a légkébe hat. Megvédli több is éri a kardot. Villám a szemédnek homályba borul, és szép arcét éke, virágra lebor. Rózsás nyuszonyára vezetem én, és szemlédre virulsz fel az álmodén. Így esdik az ifjú, a járkozó. Haj, a több is a hideg ártani fog. Rettegve az ifjú karjára simul, és útnak ered vele a kábané. A felleg eloszlik, a hold letekint, a víg level illatik hordja. S a vadzivatal rivadalmi után, bájkeremből a kérdőségben. S a nap, mire hajnali fényre kihűlt, szép járt a felejti, hogy este most. Végezd, sors, amit reám kimértél. Öntsd le mérged életem kejjébe. Vedd vissza, amit ígértél az ifjúság aranyidejébe. Védj vissza mindent, amit szeretek. Vezess egy új tövises pályára. A földi ínség legfőbb pontjára. A nagy megtörtént. Többet nem vesztetek. Nem rettegek, az idő bármit áll. Mert az erőszak erőmet neveli, lenyomja a gyöngeszi fájdalmát, és a lelked sorsán fölülemeli. Habár méltatlan és nehéz üldözések irgalmatlan megfosztanak mindentől, ha mindaddig, míg létem sírba dől, körülvesznek vad és kínos szenvedések. Egy tárgyért hevült valakedben. Körülve forgálnak minden remény. Ó, hányszor felemelkedtek velem az egekig annyi tűzérzeményi. Áldott lélek. Egy szerencsés órában elfogadált ajánlott szívemet. Rózsás útra vezetted életemet. És most ott fekszel a halál karjában. Mit adhat? Mit vehet a jövendő? Mit ezután a sors játéka? A megsértett szívből erdendő tökélet, az ég legszebb ajándéka. Vigasztalást csak önmagamtól várok. Ha mindjárt elhagyott a szám kivetve, nem ismerve és élve elfeledve, magán és egyedül a világban. Bár sok finnyás volt, édespipám tégedet, bűvigyézet, én mindenkor, pártul fogom ügyedet. Te vagy értem kísérője, egészségem, hévmérője, s játszi bodor füstöddel, múlva tűzre nézőrel. Ha látom a porlelkeket,
ezer kínnal mozogni, büszkén rázva bilincseket, üres fényben ragyogni. Én rád gyújtok, azt gondolom, számomzók itt így átok nyom, de bár arany ezüst, léte mégis hűtüst. Hány bajlódik szerelmével, néz, szalad, ing, áldozik. Hevül, fázik, nyugtott nem lehet, holt felé sokat. Én rád gyújtok, azt gondolom, számomzók itt önszíve nyom, mert a szép szós lelke vajon hamar küzdene. Ha valaki távküdővel magát hírbe küldi, fényeli vár, nagy erővel, s más érdemit elöli, én rád gyújtok, s azt gondolom, itt legtöbbet az idő nyom, koszorúdat neveddel füstgyalánkoztatja el. Hajd úrfi, pézsmáhízott, felfürtözött üres kép, szűk elmélyű, de elbízott, a gőgösen hozzám lép, magát javát fitoghatja, drága időm elragadja, fegyver lesz neki bámul, s kifüstöl a szobából. De ha jöjj egy lelkes magyar, szívcserére kész velem, szembe nem méz, hátul nem mar, írta a levikevelem. Sokat ugyan nem adhatok, legfeljebb egy dalt mondhatok, de fölcsappányogjával megkínálok pipába. Némely széphez, némely szépek, idegenhez másképp nem idegenek, csak a szegény pipafüsthez, hogy igen kegyetlenek. Pedig mennyi gazt táplálunk, én úgy érem, dohány nálunk, bárki mit állítana, a legjobb mindig el. Sokáig hoznak két, mert kelletlen dologba kaptam. Úgy jó valóságos babói fészek, és ez legyen otthonom. Ez a szőrúba is rettentő meleg magyar voltok. Senki sem lát, hogy a levelet csúpja. Szinte könnyebben lehetnek. Mit meg nem tesz az ember egy gazdag leányért? Jupiter könnyebben jutott kedveséhez, mint hattyú, mint aranyos. De nekem, mint szegény föld gyermekének így kell mesterkedni. Na, valaki jön ki. Most már ugyancsak komolyan kell magamnak viselni. Itt mi rászunk. Na, ne maradj el, uram! Üdvözlő, édes leány! Mi jót hoz? Mondom, hogy bejelentettem, hogy elmered. És a méltóságos asszony szívére van egy kívánságát, nem ellenzi, ha kendek vagy benne telepedik. Maga is megnézi kegyelmedet, mert különben is. A kis asszony nem így gyakorta megfordul. Úgy, és te ki vagy, édes leány? Márta asszony nevem, bácsolatos özben és kulcsérmény a fasságban. Én elmondom a hajlék kulcsát. Köszönöm, édes. Édesem. Mondom. Majd jobban megismerkedünk. Ó, az előbbi hónapra, az Isten jogozta. Itt sok órát eltapolt velem. Én is ajánlom magam. Szívesen szolgálok, amivel lehet. Jó szívet, ez mindjárt is egy kéréssel folyamatnál. Ha béjavaknál a ház könnyűlállásaival, később talán jó tanácssal szolgálhatnék. Tedd azt, édes leány. Milyen udvarias, atyám uram. Milyen fehér, puha keze van. Ki tetszik, többet elmélkedett, mint dolgozott. Tehát házunkat óhagyja megismerni? Az legkönnyebb. A ház fejel urányi tanácsos nő méltósága. Igen, gazdag asszony, de jó asszony. Kedély, mindig őseit emlegeti. De jó asszony, tösvény. De jó asszony, szüntelen morog. De jó asszony... Úgy, tehát szörnyű jó lélek értem. De az imént kisasszony is említél. Hadél, kisasszony. Az asszonyság öcsének leánya, Ága. De ma holnap igen gazdag lesz, ez mind rászáll. Különben
igen jó teremtés. Úgy nőtt fel, mint virág a bőrben. Többnyire jó kedvű. A virágot nem is ismeri. Ritkán is megy el innen. Legfeljebb egy ugrásra a szomszédvárosba megy vásárolni. Úgy. Azonban mégis el van elnyegyezve. Elvon? Ne csodálkozik, hogy agyjel uranak. Szinte nem akart szava. Semmi. Csak, tehát el van jegyezve? Igen, mint nagyurak szokták, még Mátkájánál is ismeri. Az ifjú atya Zodány úr végezte az asszonysággal, azért is nevelít, hogy másik jó embert ne is lásson. És a vőlegény? Úgy hallom, utazni van. Ha megjön, mennyegző lesz. De mikor? Nem tudom. Úgy tehát fiatal férfi nincs is a háznál? Egy Lajos nevű vadász fiú van itt, a vőlegény atya ajánlotta, de azt kiüldözzük. Olyan rátartós ő kellene, rám is csak úgy félváról néz, pedig az öreg asszonyság után én vagyok az első a házban. Üldöz csak ki, édes leány. A büszkét meg kell halászni. Ki derék asszony. Milyen jó dolga van kegyelmednek. Tehát nálunk marad? De mindenki is egy kérdést kell tennem. Mondja meg nekem, kegyelmed, mi okból remetéskedik? Hisz úgy látom, még jó erőben van. Szemeljük üzese? Én elfordultam a világtól. De miért? Majd máskor, édes leányunk. Ahhoz napok, hónapok kellene. Úgy. Te szerencsétlen szerelem. Ó, az a szerelem. No, semmi. Hát, itt marad? Majd álljon és gondoskodom. A boldog volt nem ezt a szolnárhát. De az öreg volt annyi érszel sem bírt, mint kegyelmet. Nem is csoda. Húgna volt csak egy lassabban, honnan jött ide. Nem sokára lehetünk egymást. Az alkarangot meghódítál. Majd használom. Sokat azonban nem merek rábízni, mert csevegő. Csak a leány jönne. Ha valóban olyan ártatlan, még könnyebb lesz játék. Vigyázhat a sárkány, utazhat a kérő. Ha másképp nem megy, hát elom. Megint jöjj. Valóban, majd elfelejtém javát. Tehát érem legyen a következő rendelésben. Minden nap kis kenyeret kap, kis levest vagy túrót melléje. Amott a főz közt a legtisztebb forrásbogyók, télen sem vagy be. Ó, szép kilátások. Minden csütörtökön és vasárnap kis hús. Minden nagy ünnepen egy ital volt. Ó, én hozzászoktam a nyomorúsághoz. No, de hisz azért mi is tudunk el valamit félrecsépni. Az ember néha csak védkezik, hogy így szent emberrel jót tegyen. Most mennem kell, minden jót addig is. Kenny, túró, víz! Ugyancsak megsoványodnám, mint a szerelem mellett. Nézzük a kunyit. Szép palota, szűk, de sötét. S a társaságban ez szúnyog és pók, az ékesség halál fő. Köszönöm szépen. Ez ugyan nagy áldozat, de bosszankodom és elszalasztom a leányt. Hallom, uram, elhozod a szükséges? Itt a papíros és ívó szerszám. Jól van, talán levélre lesz szükségem. Itt a piszkök. Csak tedd be mind az asztalra. Védőeszközt elég, igen, farkas is megfordulhat. Pagancs fel egy üvet, nagysár. Te fülöd? Én itt igen sovány asztalt remélek. Itt a pénz. Hozz az útmenti fogadóból sültet, s néhány olyan jó bort. De vigyázz, bokrok között jár. Nehogy valaki észrevegye. Értem, uram. Ha néhány sütvet találsz a fogadósnál, hozzá azt is kölcsön. Meg lesz, uram. Most nézzük a forrást. És hűtés kell a szívnek, meg a lehetőtű kedvének.
Senkit sem látok. Ez a nemetesség, nagyságos uram, amelyről hallnánk. Még tegnap senki sem szállt meg. Ami a házat illeti, arról tudósítál nagyságot. Voltál a vastagban? Akartam. Én Fándori vas, jelentém valamat. De lehetetlen beszökni. A kastély árokkal, meg nagy falal van körülvéve. Hajdan vár lehetett. Egy kapuja van, de ott is egy széles izmos hajdal, minden idegen elutasít. Ezzel megvétkoztam volna, tenyere olyan, mint az asztal. Kértem, de süket. Pénzzel kínáltam, de hóznám a fel. Olyat vár, hogy jön. Ez nem rúgatán célodosség. Most tárgózzál, vonulj a sűrbe ott a dombon, ha szükségem lesz majd kívül. Sok szerencsét, nagyságos uram. Felületesen a körülállásokat értém, nem olyan nagy bakonassága szép és gazdag leány hálomba kerülne, csak a kastélyból egy biztos nyelvesség. Ez volna hát lakásom. Vajon így már van nélkül? Mi ez? Írószer, fegyver? Hát mégis volna itt valaki? Itt a padra ölök, mint valaki rám ötlik. A víz jó szinten fölelemelítette, és most leesne. Ezermenykő. Képzelés vagy való? Ez remete! Mit látok? Egy remete. Micsoda boldogtalan szél hozta ezt ide? Most sem nincs hazugság, tettetés. Csak megszólítom. Isten velünk, Domine Confrater. Honnan tűnt el és mit kell csinálni? Én szegény öreg búcsút járok. A te lábaim gyöngének az akaratnál. Remetességről hallván, gondoltam ide térek néhány napig pihenésre. Nem gyanítám, hogy egy magánnyal legyen már foglal. Én csak ma érkeztem, és az uraság engedelmével itt kívánok tölteni csendes napjaimat. Annál jobb, így legalább bizonyos felvételt remélhetek. Szívesen, de tudja, a hajlé üres még. Nem voltam képes megszeretni a szükséges házi szereket. A jó emberekkel még ismertetem. Semmi. Nekem csak annyi föld szükséges, amit itt testen beföl. Tehát meg is hálálhatom. Mindig ilyen szép, de tudja, Domine Confrater, sokszor vannak olyan körülmények, az ember örömes lenne valamit. De nem te. Igen, a világ fiainál. De nálunk megszűnik az így mellékes tekintet. Különben is úgy hiszem, ezen ruhat testvére sít bennünket. És félig meddig tartozását teszi a kőzsmű szolgálat. Közöttet fogva nem tudom lerázni. Ez a vénember még elhíres is gyanúsá tesz. Már csak magamhoz kell lennem, de rácsukom az ajtót. Mint tűnődik, nem csodálom. Mégis jobban nem lehet igen kedves a vendég, de nem megyek el nyakáról. Domine Confrater, ám bár a magány túlhaj, a testvéri szeretet mégis győz szívemen. Ezért amennyire tudjuk, osszuk föl a hajlékot. Ha tetszik, Domine Confrater, menjünk a kunyhóba. Én nem bánom, ha a fiatal lány derült jókedvű, de soha se felejts el a dicső vérének tartozó méltóságot. Minő könnyelmű nemtelen ötvés vala tőled adél egyik ősödnek pintával bajuszt mázolni. Nem haragudj el, kedves nénikém, többé nem cselekszem. Magam sem tudom, miért teszem meg. Nem is szolgál egyéb mentségedre, hanem hogy nem tudtad, mit kívánsz. De mikor a többi mindoly üstökös, takáros, ez se legyen simán dolog. S tudod, ki volt az általad bemázolt dicső férfiú? Ő nemzetségünk egyik fő csillaga,
Dicső emlékű Zsigmond királlyal Rómában járt, mikor a feljegyelmét egy király császárán koronáztatott. Képzeld, nem dagad szíved, a te ősöd Rómában, egy császár társaságában. Már édes nénikém régen volt az, láttál, nem is igaz? Régen? Ezen szóban fekszik a dicsőség. Ez a hatalmas, gyönyörű szó régen állt érdemet, tekintetes méltóságot. Édes néni mégsem akar öreg lenni, pedig az az ember régi ki soká él. Hallgass, gyermek! Ősökről van szó, s ezzel csak azt akarom mondani. Mely embernek ősei nincsenek, annak familiája sincs. És kinek familiája nincs, az nem ember. Az az ember ugyan, de mi azt a név a port közé számláljuk. A mi genealógiánk, hála Istennek, két rögtnyi hosszasságra nőtt bírásban, s még háromra is fölnőnhet. Lehet, ők temérnek bennünket? Gyermek vagy, te még ezt nem érted. Majd ha eszed megéri, más szemmel nézed ám a dolgot. Á, édes néni, mikor érik meg eztem? Így el alig várom. Az is megjön, majd ha 40 esztendőt meghaladtál. Hús, akkor én is ősanya leszek. És meg is kell ismerned azt, mert ma holnap te is új leányágathatsz nemzetségünknek. Azt nem értem. Hogy is értenél, te kis galant? Magyarázz meg, kérlek. Várj, te kis dicsődél, még nincs idő. De szóljunk egyébről. Márta! Márkoságos asszony, hol az a bejelentett remetek? Kívánom látni, miért nincs itt? Talán a folyóban lesz, rögtön megnézem. Atya, uram! Hallom, hallom. Domine Confrater, maradjon itt vesztek. Ő méltósága, úr, ennyi tanácsos mi, ami kegyelmes asszonyunk, hogy a kegyelmedet látni. Hány hajos szála van ő méltóságának, annyi áldás szálljon rá. Hogy tud ilyen túl nevetni a kis asszony? Nem illik, sőt, nem is szabad. Márta, gyere csak. Néminek nem mint áldás, hiszen parókája van. Hol jár, megint eszel? Kisasszonyok is oly szerencsét adjon az égbe, egy szépsége megérnek. Ó, mi bájos szemben, mi termet, mi ellenség! Mit beszél kegyelmed? Csak rövid érdeklést küldött el az kéthez, a méltóságos házi a Paris. Ami... Mag ő is. Még kisdöbb lábak, mi teljes gömbölyűség. Amint értem, itt kívánna remetéskedni. Ez legfőbb kívánság. Nem ellenzem, mert így ruhában valami különösség fekszik. A régi korba varázsol vissza, melyben őseim éltek. De mit tud kegyelmed, mert én ingyen élőt nem szoktam táplálni. Imádkozom a méltóságos házi alá. Az mind jó, de mellette valami szolgálni is kéne. Meghold remetém erdőkerülő volt, harangozott, s néha kertben is dolgozott. Ezer mentő szép hivatalra kapok. Ugyan jó, hogy vendég vagyok. Engem csak megkímél. Amint öregségem engedi, én sem vonom el magam a szolgálattól. Kivált a ház körül. Hol, s mi volt előtt kegyelmed? Én? Most mit is mondjak? Én jó családból származám. Ám fentem ihletés korán elhagyottál velem a család világot, s csendes elmérkedésre bírt a lelkem. Én sokat utaztam, s leginkább a természetet vizsgál. Úrja, kisasszony sok szép, s jóra taníthatná. Majd meglátjuk, de mi nemzetségből származok? Engedelmet. Midőn ezen szőrruhát magamra vevém, vélem iránt hallgatást kell leestődnöm. Semmi az, majd kiveszem én. Miért egy hallgatást? Ha jól emlékszem, ezen ruhát egykoron királyok sem átalták. Lám Salamon király is remetelő, amint a história mondja. Mikor hadát jól megverték. Minden jó érkezés emlékszerű, ha megfoglal a barátra, minél most a falatkozik átni? Mi az? Mi a fő az ottan? Szegény kolléga, aki búcsút jár, és bizonyosan méltóságot őseitől nyert nagy lelkűségéről hallván, ide tért néhány napi pihenésre. Én addig a folyhóba ereszteném, még méltóságot iránta végezni méltóztatok. Jaj, berám ijesztett! Nem is értem, miért rúgdózza ki fejét? Méltóságos asszony, amaszt űzzük el? Igen, miért szerint, miért nem öregyek néhány napig? Nem, de néni, itt tartunk. Hadd jöjjön színünk elébe. Tüstén kihívom. Domine Confrater!
Nekem nem ez jobban tetszik. Jó, hátul való, ezt még bővebben ki kell tudni. A szerencse üdítse ki egész tárházát a méltóságos ház. Én szegény vándor jó szíveket keresek, és itt meg is lelép. Csak néhány nap kirekedél, és örök hálamat hagyom utána. Én különben a bakony erdeiben élek, ahol mindenféle orvos gyökereket gyűjtök, és így az egész emberiség javára dolgozom. Istennek az idő javul, és a régi szokások újra felélednek. Nem bánom, így nyughatik pár napig kegyelmet, s mivel hajlék oly kisbed, egyik ők a kastélyba jöhet. Márta, legyen rá gondot. Gyer, Adél. Helyek csinálok, aztán eljövök. Ezer hála. A kastélyban lesz van. Ennek kell itt maradnia. Domine Concrater, minthogy nyugalmat óvaj, s ezt mondom, mert a kastélyban alig hal elétből. Testvéri szeretetből én vagyok a kastélyban. Nem, Domine Concrater. Minthogy Jámbor életének ezen helyet már választál. Nem akarom elmélkedésében háborgatni, azért én vagyok a kastélyban. Nem, Domine Concrater, minthogy vendégem kegyelmet sokkal gyengédebben érzek, minthogy innen ismét eltérni hagynám. Inkább én tárgulok, csak a kastélyba megyek. Éppen azért, Domine Concrater, nem akarok visszaélni jó szívével, és úgyis, mint utas, én megyek a kastélyba. Domine Concrater, úgy hiszem, már illendőségből is engednie kellenek. Domine Concrater, én úgy hiszem, a házi barátság első törvénye engedj vendégednek. Nem tettős vagyok. Mint a jó gondot. Kegyelmed jön a kastélyba? Igen, csak menjünk. Édes leányom. Ezen őszit inkább nyughatnék. Én megyek a kastélyba, majd beszél. Sok titkot közt. Igen, jól van. Kend az én emberem. Ha jól értem, a nagyságos azt, hogy engem rendelt a kastélyba. Az én gondom. Ez fog velem jönni. Köszönjem egy fegyelmet, hogy veled elhozom. Itt ebben a kosárban a lelked kenyered túl jól. Amúgy a pűzközt friss forrák. Ha tetszik, édes lányom, így. De beszéljen aztán kegyelmet. Makacs, bárkodatlan ember az elemetre. Jól is vette volna a jó nevelést. Különben javát keres, kitehetem. Hát csak még ők itt hátra eljön a szép csillag. Szép. Gazd még találhatni, de oly gazdag is. Ez a rúgótól, mely lépte a mai világban a szerelem öröme, igen, ha majd őrmé változik. Csiklandos dologba kaptam be a tárgy megérdemel egy kis nyomorúságot. Most csak úgy volt. Inos, ki keresed? Aha, ott én. Hoztam fülben volt könyvet is. Ki vagy? Kit keresd? Mert meredsz újra? Az úr, atya sárod, előbb itt egy más forma bemete volt. Az a kastélyban ment. Hát semmi baj. Mit szolgálsz? A szomszédban. Azt nem mondom. Ajánlom magam. Várj! Ha mondani valóban közölt velem, majd én átadom neki. Ezt megbizásíthatod. Na, csak engedd el, megvanakodj el. Hát most mit egy? Gyere, ülj mellé! Ki ugat? A szomszédban lakik. Nem akarja, hogy jó téteményeiről beszéljenek az emberek. Most mennem kell. Ajánlom magamat. Ezt a kosabat pedig átadjám kegyelmed a másik remetének. Már nem tehetek róla, ha tévedtem. Majd később
megjelenünk ugamat. Ez a remete nagy kópé. Úgy látszik a cserégedet például, azok hízmalják. Mások mit hozott? Kapban! Két üveg bor! Ezeket elveszem, itt a gyomornak úgyis rossz kilátása van. Hát ezek időkönyvek. Baró de Monks. A szerelem gyermeke. Már ez remetének való olvasás. Most hamar a kunyhóba, és ha jól adtam, egy levélkét írok, és valami módon a leány kezébe jutottam. Jaj!
Adél. Kedves Adél. Tudod-e, hogy nem illik hozzád velem én megkiterszolni? Most haragszom, Zsolya, már nem leszek veled, érted? Nem leszek körüled. Akkor oly szerencsétlen lennék, mint boldog most valé. Lajos, egy ősképet elmázoltam, tisztítsd meg, majd én segítek. Ezen szemek nem csalnak. Én eleget tudok. Adél! Az imént a gyógyház mellett a kiszobát nyitottam, de nem maradt, mert a természetet szeretném.
Köszönöm, ez egy szép kisasszony. Édes lehány. Remetetársamot a kastélyba küldöm. Szegény, kevésbé járatlan a világ dolgaiban, s majd ott alkalmatlankodik, hol nem kellene. Menj, zárd előtt, hadd pihenjen. Majd én addig a kisasszonyt mulok. Jól van. De a főtörténetet halasztani nem itt visszajövök. Mindig a sok lótás-putás. Fáncsi vagyok, mivel fog mulatni a dús? Így hiad a szíve. Mi más érdekel, mint a szerep? Tudja még a dús, mi ez a szerelem? Ezzel születünk, s ebben halunk. A dús, a szerelem nem mindig szájába, szóljunk egyikből. Vigyétlen a szépség az, melyben mindenben életet önt, mindent fiatalít. Mint a tavasz, virágokat csal ki a földön. Oly édes vágyak a gerjeszt a szívem is. És így hatalmas szép tündér pedig a kisasszony. Én beszélek is olyasnak, mint maga sem. A tündér fellegekelni akar, én pedig a földön járok. Hogy a föld éremmé változzik. Ó, édes kisasszony, mit vártam ezen órára, hogy egyetre tanulni, hogy szólhassam. Tudja meg, belőlem egy imádója ömledez. Ki ezen szívért titkon neted. És akkor boldog csak, ha ezen bájos körben élhet, mint én most. Ezen bársonyos kezet foghatja, mint én most. Az ajkaihoz szorítassa, mint én. Már felülre beszél, de mégis jó, jobb, mint ezt magamtól hallja. Édes kisasszony, oly szerencsés lehetek. Nem, de egy férfiúról beszél, kinek egy gondolatja van, és az Adél. Egy óhajtás, és az Adél, ki egy angyalnak él, és ez az angyal Adél. Mindez bennem valósul. Ördög, pokol, most én ennek a rovására adnalottam. Tudja meg tehát kisasszony a titkot, mely életet vagy halált foglal magába. Itt az én búcsú. Itt előbb a napkincs, mely a magányba vonzott. Távozzék, kegyelmem, ilyenkor nem szükség tanul. Édes kisasszony, ezen ősz egy ifjúról beszél, ki áruvában itt lakom, és a kisasszonyt elrabolt. Ki úgy szerepünkben sok pénze van? Csepek kegye meg távozzék, mert adózúzom! Hisz jót akarok! Lássa, az ember itt vannak! Kérdem a kapus, lehet-e a remekébe menni? Azt mondta, nem, és én megszíttam vigyázatlansága miatt, és így itt tortározik! Miért nem megy a kegyelmet, ha küldi? Hallja a kegyelmet! Mi ilyenben még már nem szoktunk enteremóni érni, hanem hogy elvadunk rajta! Már nem nyugodok meg, mert mindent elrontok. Édes kisasszony, ezen levélke minden megvilágos. A kasztélyban lesz alkalmi. Mi beszédje van kegyelmednek a kisasszonnyal? Hamar, mert az ég alatt az úton nyughatik, a földön nyújtozhatik! Csak ne legyen olyan nyugtalan. Kegyelme meg szedj össze valamiképpen eszél, bármilyen picin is, és intézze úgy a dolgot, hogy a lány az szó. Egyre bizony éreg elfut! Akarek el jönni? Megyek, megyek, édesanyám. Hogyan? Anyám! Lássa, az ember olyan mint, és mégsem tud becsületet. Már te azt, hogy a nevem. Érti kegyelmet? Édes atyusom, meg onnan elment a veszem. Annyit beszélnek itt össze-vissza, és én semmit sem értettem, minek ez a levél. Ezt a levelet? Tessék, tüstént a méltóságos asszony kezébe adni, majd ő elért és tudja, mit bírja ilyen bele. De a levélre az van írva, a szép Adélnek, a táj csillagának a legtisztább szerelme. Családság, kívülem senkinek se higgyen a kisasszony, aki ezt a levelet írta egy incselhet. Aki ma ki, ön szeretete által, csak ön használ keresi. Én vagyok igazi imádója, ki nem nézek birtokája, egyedül jó, ártatlan s mennyei szívű. Tudja meg, édes kisasszony! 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 Ez is máskor jöhetett volna. Lajos, csak jel, csak nézd, minő szerelmesen kisgagál az öreg apus. Azt mondja, imádom. Szerelmesen? Imádója. Ó, kérem, csupa tisztelet. Szerintem. Ez a leány egész gyávaságig ártatlan. Lajos, tudod, én tündér vagyok, és csillag. Itt van írva, jel, csak olvassuk. Mi bizodalmas a vadászhoz. Nem is csoda, hisz mindig körülte van. Ha ezt a legét
frigyesemmé tehetném. És miért ne? Szép szó. Ajándék. Bátomhoz köti. Ez ám a szép levél. Nem is tudtam, hogy itt cifrál lehessen írni. Mennyi hűség, mennyi értés van benne. Hogyan örülök neki? Úgy csak adtam még szerelmes levelet? Úgy. Ó, magam is örülök. Lajos, olyan hosszú levél képed, mint a genealógián. Amit mondtok a kérdés, asszony, ezt a levelet tessék a méltóságos asszony kezébe jutott. Igen, igen, úgyis az imént kérdezte. Én is azért kerestem fel, vagy ha tetszik, magam adom át. Nem, nem, majd én odaadom. A remetem úgyis ott van. Kegyelmedre volt a levél bízva? Igen, de amit látod, nem úgy használtam, ahogy adva volt. Minden jót tesz, uram! Helyföldi egy szóra! Hadlegény, te nekem tetszett. Oly férfias bátorság lángol szemedben, és az engem barátodrá tesz. Örülök. Még közelebb ismertél. Szívesen. Ha rád nézek, szinte haragszom a sorsra, hogy téged csupán vadászatnak kárhoztatod. Különben jobb ember is lehetnél. Én megelégszem. És még ezen nyomorúságos állapotban sincsen maradás. Hogy vagy? Tudd meg, a kastélyban minden cselét ellenség. Sajnálom. Én senkinek sem védem. Pedig úgy van, Márta megvallál. Te rátartó vagy, azért ő téged rágalmazni. De nekem éppen azt tetszik benne. Add legyél, amit a sors elmulasztott, én kipótolom. Én téged erdőmesterré vagy más uradalmi tiszté nevezlek ki, azon felül pénzt is adok. Kegyelmek? Tán úgy véled, én is amolyan gyámolta a remete vagyok. Mint egykor éltek, vagy egy-kettő ma is teng valamit. Tudd meg, ez áruba, s én kisasszonyodat akarom feleség. Valóban? Ez szinte meglepett a tesszút. Orbi Sándor nevel. Én a kisasszonyt a városban láttam, és kitadom le körülményeit. Itt tudál meg, hogy már vőlegénye van. Aki miattam útjában akár a nyakát is törnyedté. De végül azt talán nem akarja, nekem kell dolgomat sürgetnem. Te segíteni? Én? Te körülle vagy. Unszold ide, s vigyázz, állj őrt! A szólók lesz. Nyújts alkalmat, hogy a kastélyba szökhessem. És ha szívét elnyerendem, utazhat egy sereg, kérő, majd tudom, mit tegyek vele. De az a... az a másik út? Azon úgy hiszem, ki jel az öregasszony. Azon felül ösvény úr úgy nem jutalmaz, mint én. Im, ez mindjárt vett tőlem foglalom. Számíthatok rá? Bizonyan. Úgy fogom vinni a dolgot, ahogy saját hasznot tudnám. Hasznod lesz több, mint ennyi. Úr leszel. És nem kell többé szolgálnod. Tudod mi az? Értem, most már megyek, fens uram. Lajos, kösd föl eszed. Hozz hír, hogy vannak oda. Értem. Így mindjárt könnyebben forog az ember. Egyedül ki tudja, meddig el kellett volna tépelődni, míg valamire jutok. Majd nézd, Balkai, ha meglátja, hogy ütöttem le kezéről a leját. De itt az ideje, hogy a szerelem nekem is hozzon némi nem jövedelmet. És eddig mindig csak én voltam tárnoka. Itt jön Barkai! Lépjükből látom a szörnyű kosár tervét. Ördög vigye ezt az átkozott hamisi nevelést! Az az együgyű láncs lényének adta levelemet. És az öreg most gyújtul, mint a koltós, mikor héját lát. Már nyilvannom kellett, hogy ezzel a tenyeres talpas hajóval expediáljon. Elvedett átkozott szoknya. Hiába szepeltelek ebben a nagy hírségben. Mi lesz a remeti? Rendes csak akkor nem esen, ha kérdik. Ki volna már úgy ajánlani nőszült, hogy pénzért házasodik? De hogy is forogna az emberek közt ügyesen az, ki magát számkiveti az emberi társaságból? Ha már így alakult,
Javaslom, tessék megnyugodni a sors végzetén. Bár a magasságoség megáldja még egyszer egy gazdag feleséggel. Én magam fogom kérni. Hallgasson, kegyelmet! Időd mögeli az asszonyság. Már csak bevált az első év után. Nem mondja, hogy még szeme is elrettentett. Alázatos a szolgálja uraságának. Örülök, hogy végre saját szőrével láthatom. Nem gondoltam volna, de már csak kimondom, ez égbe kiáltó gonoszság, így incselkedni az ártatlanság körül. Remélem, nagyságod úgy veszi ezen ártatlan hinyelgést, míg így mivel asszonyságtól várni lehet. És úgy hiszem, a kisasszony is megbocsájt, hogy ígéző szemet. Ami engem életén nem bánok, úgyis itt erre a mulatság. Ó, elfajult világ! Álhába bújkálni a lány után! Ahelyett, hogy tisztelettel nézték volna meg a ház tüzét, és mi becsülettel tudattuk volna, hogy a lány már nem eladós, tisztelettel bocsájtottuk volna el az urat. Nem! Hamisan sóhajtoznak, levelet firkálnak, alattomos úton csúsznak be a házba, csak hogy a ház elsőjét megcsalhassák. Engedelmet a méltóságot szavai szinte elragadt. Ugye, maga együgyű fráter. És mégis kárhoztatja az így család igyekezetet? S méltán. Egyenes út élik a férfihoz. Kedd akkor szóljon, ha kérdik. Az erkölcs mellett beszélni szent kötelesség. Nem te méltóság lesz. Úgy van, dolgálja csak meg kegyelmed ezt az ifjúra. Szívesen, asszony. Hallja, uracskát. Már fűtik a kemencét Kent számára a pokolban, ha meg nem tér. Az erkölcs lemondás parancsol. És az erkölcs az... Bocsánatot kérem! Mikor ez a remete az erkölcsről szól, mindig hozzá kell tenni, ügyeljetek szavamra, de nem áttettem el. Csak tessék jól megnézni. A remete alap, Orvi Sándornak van. Ezzel menj ki nagyon vágva! Most már hiába! Csak tessék levetni ezt a zubbony, az erkölcsi papolás, úgyis majd mint terhére válik. Ami engem illet, nem akarok erdőmester lenni. Úgy hát a Jámbor. Valóban, Ormi, ez rettentő csalás, ez bosszúra gerjeszt. Ez aljas árulás, te megint ezért adózol? Ó, kétszer elfajult világ. Na, mit mondtam én? Ugye? Ez a ruha alatt más rejtezik. Ó, az észtenem oda is ellátna, hová nem kell. Kötelességem pedig is. Jól van, Lajos, megelégszem veled. Én itt van kezem. Én kegyelmes asszonyod maradok. Amit tettem, szóra sem érdemes. De azt sem titkolom tovább, hogy én bár egy szegény vadász vagyok. Sorsomon felülvágy lelkem, és én azért kisasszonyt szeretem. Micsoda? Te szemtelen fiú! Te kisasszonyt nem szeretni? Rettentő gondolat. Egy nyomorult szolga, akinek szeméből kilátszik az alság, porság, vadság, durvaság, s az kisasszony szeret. Megromlott a világ tisztes rende, hogy a nap alatt ilyes történhet. Édes néni. Mics, te itt állsz, kunyás, nem ásod ki szemeit? Te kár lenne szép szemeit. Milyenek szemeit, nem tudom. De míg a halál le nem zárja, rajta fűnnek, az biztos. Takarod tüstén kalodába vele! Adés, te itt állsz, nem lángolsz, nem remegsz mérgedben! Hú, dehogy nem, miért túl csacska? Elég, ha én tudom, hogy szeret, miért szeret neki az egész világért kitállalni? Miért jobban, nagyisten, miért adtál fületet, hogy ilyet kelljen hallanunk? Elveled, tüstét, ezt meg nem bocsájtom soha! Ha ez így van, nem csodálom, hogy mi később jövünk, és ennyi büszkeség mellett ez vajmi nem büszke történet. Annak a bizonyos áltatlanság. Több a füstje, mint érde. Ó, nagyisten, miért nem tárfületet? Őseim, mondják ott a szemeteket. Ez oly nagy ki, melyet csak oly nagy szív állhat ki, mint az enyém. Na, úgy kell. Én mindig mondottam, ez a Lajos, büszke semmire kell. De ha én szólok, mindjárt hallgass a felelet. Én sajnálom, hogy itt történt.
de örülök is, mert igazságom van. Ezzel hozz ember! Miért tartasz? Vidas! Várjatok szép! Fogom hozni itt meg majd kap! Majd megcsokolom! Fogyas! Várjatok szép, mi baj legények! Olyan lett a dolgra! És el akart kergetni! El akart valacsolni, mintha illetették volna valami bükrösti királynak! Főrös, hogy beszármaz? Béküljetek! Ez amolyan bocsátandó zaj, mert a hűség okozza, és tudom, méltóságot leginkább érzi Mia. Ott megint egyik jó siet ide. Már az igaz, csak 40 esztennel mióta itt szolgálok, de oly van a vonás, nem valaházunk. Valóban, mert itt is van. Nekem szavam nincs, ez a mai nap úgy összedült, mond neki, nem vagyok itt van. Mind jó, ha vak lenne. Nagyságos asszonyom! Lajos? Lehívjam, a vadász! Én Zodányi Lajos vagyok, és a rendelt időnél előbb megtérvén, így módon akarám megismerni márkámat. Nagyság, kételkedik? Én, uram! Lajos! Lajos! Van is csúnya főleg, én nem csalsz meg ismét. Lásd már sírtam is miattad, de tudja Isten, nem úgy ment a sírás. De csak, hogy itt vagy. És többé nem is távozom. Nagyságos asszonyom, itt egy levél atyámtól, mely úgy hiszem minden kétséget elhárít. Holnap maga jövendel, és szerencsén tanulja része. Valóban tisztelt ura atya írása, de így úrfihoz nem illik szolgai ruhába öltözni a szerelem kitanulása vége. Egyik ősöm szinte itt tett, ahogy írományaink között föllelél. Azon kívül örömmel mondhatom, hogy újjól a kikerestekvén nemzeti tárunkat, eredetünket egy századdal fölébb vihetjük. Gratulálok, felséges találmány! Adél, hát csak ugyan bele szeretél, és nem kötelességből? Igen, de vele azért még számot vetek. Sejtés nem egyéb. Én is rögtön gyanítám Fenter származását. Rögtön, nem nem álltam? Úgy van, rögtön megszerettük. Szinte kinézted szeméből a százados ősök, azokba szerettél bele, ugye Adél? Nem, tüzes szemébe jelentkezveltem meg, nem a múltat. Így hát ezen urak hiába fáradtak. És én Ormi úrnak visszadom a pénzét. Én pedig Balkai úrnak, hisz attól nyerik. Én pedig az inasoknak adom. Osszátok el, de verekedés nélkül. Jel, hajtál! Hosszú szét! Én pedig az urakat házamnál vendégül látom, de előtte remeteséget ledöntetem, nehogy újra kísértsem. Mi pedig, mint szerencsétlen vajtársak, fogjunk kezet. Mint remeték jöttünk, és mint mászok végadjunk. Kosaras, mit érzek, otthon búcsúljunk. Annyi szerető. Három egyszerre. Szerencsés kisasszony!